azért mozgott már a mozogtak a járdalapok. Nem volt teljesen biztonságos a közlekedés az óvoda előtt, mozogtak a járdalapok, mondta a napokban megtartott sajtótájékoztatón Szilágyin és Solymosi Mária, a németvárosi óvoda vezetője. Az épület előtti terület megújult, ez pedig nem csak a balesetveszély elhárítása miatt volt fontos. Egyfelől a balesetet hárítottuk el, másfelől pedig én nagyon fontosnak tartom, hogy már kiskorban ismerkedjenek a széppel, tanulják meg, hogy mi esztétikus, és úgy gondolom, hogy ez a szép német épület, ami az óvodánk épülete, megérdemelte ezt a fajta felújítást. Nagyon-nagyon örülünk neki. Fontos, hogy a körzetemben lévő intézmények előtti terek igényesek legyenek, biztonságosak legyenek és rendben legyenek tartva. A körzet önkormányzati képviselője Mittág Mónika hangsúlyozta, fontos, hogy az intézmények előtti terület rendben legyen tartva, ezek legyenek biztonságosak és igényesek. Ebben az évben a németváros óvoda előtti járdát cseréltük ki, itt ilyen járólapos volt, nagyon fel volt már jőve, ezért balesetveszélyes volt, nagyon régi volt. Az óvoda vezetője fordult hozzám, hogy szeretné, hogyha új térburkolata lenne a járdának, és így 61 méteren történt az óvoda előtt a járdának a lecserélése, érinti az új területet is, amit néhány évvel ezelőtt az önkormányzat vásárolt meg az óvoda részére, az új terület előtti járd is kirecserélt. Cserélve összesen 2.480.000 forintból. A körzetben a németvárosi óvoda előtti terület korszerűsítése mellett az Evolt-Eliz óvoda sem maradt ki. Ide új öltözőszekrények készülnek 500.000 forintból. A képviselői keret megmaradó részét járdaépítésre költik.